Elképzelted már, milyen lenne az életed, ha minden kívánságod valóra válna? Ismered azt a csodálatos érzést, amikor minden, amiről valaha is álmodtál, karnyújtásnyira van tőled? Pontosan erről fogunk ma beszélni. Ebben a videóban megtudhatod, hogyan alkalmazhatod a feltételezés törvényét, hogy átalakítsd az életedet és elérd legmélyebb álmaidat. És nem, ez nem egy olyan bonyolult technika, amit már kipróbáltál. Ez valami olyan természetes dolog, mint a légzés, de ami teljesen megváltoztathatja a valóságodat. Készülj fel egy egyszerű, de átalakító hatású technika megértésére, amely megváltoztathatja a játékot, amire már régóta vágytál. Ismered azt a hidegrázást a gyomrodban, azt a bizonyosságot, hogy valami különleges fog történni. Pontosan ezt fogod érezni a következő néhány percben. Mielőtt tovább mennénk, szeretném, ha vennél egy mély lélegzetet, és csak néhány pillanatra engedd meg magadnak, hogy elképzeld az életet pontosan olyannak, amilyennek mindig is megálmodtad. Mert ma, kedves barátom, felfedezed, hogyan teheted ezt az elképzelést az új valóságoddá. És tudod, mi a leghihetetlenebb? Már megvan benned minden erő, amire szükséged van ahhoz, hogy mindezt valóra váltsd. Csak fel kell ébresztenünk ezt a szunnyadó erőt, és pontosan ezt fogom ma megtanítani neked, lépésről lépésre, olyan módon, amit még soha nem láttál. Tehát ha készen állsz arra, hogy megtedd ezt az életet megváltoztató lépést, akkor nézd tovább. Mert amit a következő néhány percben megosztok veled, az pontosan az a tudás lehet, ami a megnyilvánulási utadon mindent megváltoztat. És ne feledd, nem véletlenül kerültél ide. Különleges oka van annak, hogy most ezt a videót nézed. Derítsük ki együtt, hogy mi ez az oké. Gondoltál már arra, hogy hányszor vágytál már valamire intenzíven, de az a kis hang a fejedben folyton azt hajtogatta, hogy lehetséges ez, megérdemlem-e, vajon ezúttal sikerülni fog? Tudod, teljesen megértem, hogy mit érzel. Évekig követtem a hozzád hasonló csodálatos embereket, akiknek hihetetlen álmok voltak a szívükben, de mégis a kétségek és félelmek végtelen körforgásában ragadtak. Mintha egy láthatatlan fal állna közted és mindazok között, amire a legjobban vágysz. Hadd meséljek el egy történetet, ami Mariával, az egyik tanítványommal történt. Ő 52 éves volt, amikor eljött hozzám. Belefáradt abba, hogy az élet elsuhan mellette, és az álmai egyre távolabbra kerülnek. Minden nap felébredt, ránézett a munkájára, amely nem töltötte ki, a bankszámlájára, amely soha nem tűnt elégnek, és érezte azt a szorítást a mellkasában, azt az érzést, hogy az élet elhalad mellette, és ő lemarad. És tudod, mi a legszomorúbb? Mária nem volt egyedül. Emberek ezrei töltenek éveket, néha évtizedeket azzal, hogy úgy cipelik az álmaikat, mintha azok teher lennének, ahelyett, hogy szárnyakat adnának a repüléshez. Próbálnak vizualizálni, próbálnak pozitívan gondolkodni, de úgy tűnik, valami mindig rosszul sül el. A kétségek körforgása pusztító, nem igaz? Erodálja az önbecsülésünket, és olyan szorongást generál, amelynek úgy tűnik, nincs vége. Vannak napok, amikor a frusztráció olyan nagy, hogy legszívesebben feladnánk, és elfogadnánk, hogy talán ez nem nekem való, hogy talán kevesebbel kell beérnem. A legrosszabb pedig az, amikor látjuk, hogy mások megvalósítják az álmaikat, és az összehasonlítás kis hangja megszólal, nekik miért sikerül, nekem miért nem. Mintha lenne egy titkos kézikönyv az élethez, amit mindenki más megkapott, csak te nem. De tudod, hogy én mire jöttem rá, miután éveken át tanulmányoztam a feltevés törvényét? A probléma sosem te voltál. Soha nem az érdemek hiánya, soha nem a képességek hiánya volt. Az igazi probléma egyetlen olyan részletben rejlik, amit soha senki nem magyarázott el neked arról, hogyan működik valójában a megnyilvánulás. És pontosan ezt fogom ma felfedni neked. Mert ahogy Márianak sikerült néhány hét alatt teljesen átalakítania a valóságát, úgy neked is sikerülhet. És nem kell több évig próbálkoznod olyan technikákkal, amelyek nem működnek, vagy azt az érzést cipelned, hogy valami nincs rendben veled. Itt az ideje, hogy elfordítsd azt a kapcsolót, hogy megértsd, mi hiányzik valójában ahhoz, hogy az álmaid valóra váljanak. Készen állsz erre az átalakulásra? Most valami igazán átalakítót szeretnék megosztani veled.
Valamit, ami olyan erőteljes, hogy ha igazán megérted, teljesen meg fogja változtatni azt, ahogyan a vágyaidat manifestálod. A feltételezés törvényéről beszélek, a manifestáció egyik legmélyebb alapelvéről. Képzeld csak el, mi lenne, ha azt mondanám neked, hogy már mindened megvan, amit szeretnél. Hogy az álmaid már valósággá váltak lényed egyik dimenziójában. Lehetetlenül hangzik, nem igaz? De pontosan ezt tanítja nekünk a feltételezés törvénye. Ismered azt, amikor reggel felébredsz, és teljesen biztos vagy benne, hogy te vagy önmagad, hogy ez a te neved, az otthonod, az életed. Semmi kétség nem fér hozzá, igaz? Ez egyszerűen tény számodra. Pontosan így működik a feltételezés törvénye, amikor teljesen feltételezed, hogy valami már a tiéd, hogy az már a valóságod része. Neville Goddard mester, a téma egyik legnagyobb tudósa mindig azt mondta, az érzés a titok. Nem a színlelésről, nem a kényszerítésről van szó. Arról van szó, hogy megengeded magadnak, hogy a szívedben megtapasztald a vágyott valóságot, mintha az már most is létezne. Gondolj egy játszó gyermekre. Amikor a kis képzeletbeli világában hercegnő vagy szuperhős, nem próbál az lenni, egyszerűen csak van. Minden porcikájával érzi, éli és lélegzi ezt a valóságot. Az érzésnek ezt a tisztaságát, ezt a rendíthetetlen bizonyosságot kell visszaszereznünk. A feltételezés törvénye nem csak egy újabb manifestációs technika. Ez egy természetes létállapot. Annak felismerése, hogy nem kell küzdened azért, hogy eléri valamit, csak azt kell feltételezned, hogy már megvan. Olyan ez, mintha csatornát váltanál a belső tévéden, hogy pontosan arra a frekvenciára hangolódj, amit szeretnél. És tudod, mi a legcsodálatosabb? Amikor valóban megérted és alkalmazod ezt az elvet, a szinkronicitások szinte varázslatos módon kezdenek megjelenni az életedben. Mintha az egész univerzum összeesküdne a kedvedért, és pontosan azt hozná el neked, amire szükséged van a tökéletes pillanatban. Képzeld csak el, ahelyett, hogy azzal töltenéd a napjaidat, hogy egy jobb életet kívánsz, elkezded élni ezt a jobb életet most, az elmédben és a szívedben. Ahelyett, hogy azt mondogatnád, hogy egy nap majd meg lesz, elkezded érezni, hogy már megvan, már az enyém. Ez egy finom, de hihetetlenül erőteljes változás. És nem kell éveket várnod, hogy eredményeket láss. Ha valóban beépíted ezt az elvet, a változások természetes és gördülékeny módon kezdenek történni. Mert, ahogy Neville mindig is tanította, a képzeleted nem a valóságtól elkülönülő valami, ez maga a valóság a legtisztább állapotában. Most elmagyarázom, hogy pontosan mi is a feltételezés törvénye, és rá fogsz jönni, hogy ez a tudás hogyan alakíthatja át teljesen azt, ahogyan a vágyaidat manifestálod. A feltételezés törvénye sokkal egyszerűbb és természetesebb, mint gondolnád. Olyan ez, mint amikor otthon vagy, teljesen nyugodtan, és tudod, hogy az a tér a tiéd. Nem gondolkodsz azon, hogy tényleg ott laksz-e, ugye? Egyszerűen csak tudod, teljes bizonyossággal, hogy ez az otthonod. Pontosan így működik a feltételezés törvénye mindazzal kapcsolatban, amit meg akarsz nyilvánítani. Gondolj egy pillanatra egy rádióállomásra. Amikor a kedvenc dalodat akarod hallgatni, mit teszel? Egyszerűen ráhangolódsz a megfelelő állomásra, nem igaz? Nem kell könyörögnöd, hogy játszon a dal, nem kell szoronganod, hogy bejön-e vagy sem. Csak ráhangolódsz, és kész, a zene már ott van, mindig is ott volt, csak arra vár, hogy megtaláld a megfelelő frekvenciát. Pontosan így van ez a vágyaiddal is. Már léteznek, már isteni jogon a tiéd. Az egyetlen dolog, amit tenned kell, hogy ráhangolod az elmédet és a szívedet a frekvenciájukra. És hogyan csináljuk ezt? Úgy, hogy minden porcikánkkal feltételezzük, hogy már megvan, amit akarunk. Ismered azt a csodálatos érzést, amikor hihetetlen híreket kapsz. Azt a melegséget a mellkasodban, azt az örömöt, ami úgy érzed, hogy mindjárt szétrobban. Ez az az állapot, amire a feltételezés törvénye meghív minket. Nem színlelésről van szó, nem kényszerítésről. Arról van szó, hogy megengeded magadnak, hogy érezd, hogy igazán érezd, mintha a vágyad már valóság lenne.
Képzeld el, hogy egy elegáns étteremben vagy. Ugye nem gondolkodsz azon, hogy vajon megérkezik-e az étel, miután megrendelted? Egyszerűen csak lazítasz, beszélgetsz, élvezed a hangulatot, mert tudod, hogy a rendelésed már készül. Ugyanezt a nyugodt bizalmat tanítja nekünk a feltételezés törvénye a vágyainkkal kapcsolatban. És tudod, mi a legcsodálatosabb? Ezt a törvényt már természetesen használod az életed különböző területein. Amikor este lefekvéshez készülődsz, teljesen feltételezed, hogy másnap felkel a nap. Nincsenek kétségek, nincs aggodalom. Ez egyszerűen csak egy tény számodra. Ugyanezt a bizonyossági szintet kell bevinnünk mindenbe, amit meg akarunk valósítani. A feltételezés törvénye nem a harcról szól, nem a nyomulásról. Arról szól, hogy megnyugodj abban a bizonyosságban, hogy amit akarsz, az már a tiéd. Olyan ez, mintha egy hosszú utazás után hazaérkeznél, a végre megérkeztem érzése pontosan az, amit az álmaiddal kapcsolatban ápolnod kell. És az egészben az a szép, hogy a feltételezés törvényében nincs próbálkozás. Nem próbálsz az lenni, aki vagy, egyszerűen csak vagy. Hasonlóképpen nem kell próbálkoznod, hogy megkapd, amit szeretnél, egyszerűen csak feltételezned kell, hogy már megvan, olyan természetesen, ahogyan a saját nevedet is feltételezed. Most megtanítom neked, hogy pontosan hogyan alkalmazd a feltételezés törvényét az életedben, gyakorlatias és egyszerű módon. És hidd el, rá fogsz jönni, hogy ez sokkal természetesebb, mint gondolnád. Első lépés, hozzuk létre az ideális mentális forgatókönyvet. Ez olyan, mintha filmet rendeznél az életedről, de olyan filmet, amelyben már minden összeállt. Csukd be a szemed egy pillanatra. Képzeld el, hogy reggel felébredsz, de nem úgy, ahogyan ma ébredsz, képzeld el, hogy úgy ébredsz, mint aki megvalósította minden álmodat. Milyen a hálószobád? Mit látsz, amikor kinézel az ablakon? Milyen ruhákat viselsz? Engedd meg magadnak, hogy elmerülj a részletekben. Ha az az álmod, hogy saját házad legyen, érezd a reggeli illatát az új konyhádban. Ha egy új munkáról van szó, érezd az elégedettséget, hogy olyasmit csinálsz, amit szeretsz. Legyen konkrét, de természetes. Most jön a legfontosabb rész, az érzelmek. Nem elég, ha csak elképzeled, érezned is kell. Ismered azt az örömöt, ami szétrobban a mellkasodban, amikor valami csodálatos történik. Azt a mély hálát, amitől könnybe lábad a szemed. Pontosan ezt kell most érezned. Hadd mondjak valami érdekeset, az agyad nem tudja megkülönböztetni a valós élményt a képzelt élménytől, ha valódi érzelmeket adsz hozzá. Ezért kezdhetsz el izzadni, ha csak elképzeltél egy feszült helyzetet, emlékszel. Használjuk ki ugyanezt az erőt, de arra, hogy valami pozitív dolgot hozzunk létre. Az egyik diákomnak, Clarának az volt az álma, hogy saját vállalkozása legyen. Tudod, mit csinált? Minden nap lefekvés előtt elképzelte, ahogyan kinyitja a boltja ajtaját. Érezte a hangulatot, hallotta a csengő hangját, látta a vásárlók mosolyát. De mindenek előtt érezte azt a mélységes beteljesülést a szívében, megcsináltam. Bizonyosságát. És itt a titok, ami mindent megváltoztat, ezt minden nap meg kell tenned, mintha fogat mosnál. Szállj rá 5-10 percet reggel vagy lefekvés előtt. Ez a te szent pillanatod, amikor kapcsolatba kerülsz az álmaiddal. De légy óvatos, ne add, vajon sikerülni fog-e. Aggodalmával tedd ezt. Olyan természetesen kell csinálnod, mint ahogyan lélegzel. Mert ne feledd, a feltételezés törvényében nem kérsz semmit, csak felismered azt, ami már a tiéd. Sokan kérdezik tőlem, de meddig kell ezt csinálnom? Én pedig azt válaszolom, meddig kell önmagadnak lend. Ez folyamatos, ez a létezés állapota. Ez nem egy feladat, amit ki kell pipálni a listáról, hanem a létezés új módja. És tudod, mi a leghihetetlenebb? Amikor elkezded ezt napi szinten gyakorolni, az elméd természetes módon elkezdi megtalálni azokat a lehetőségeket, amelyek mindig is ott voltak, de amelyeket korábban nem láttál. Olyan, mintha új szemüveget vettél volna fel, és most már tisztán látod az álmaidhoz vezető utat.
Most végigvezetlek egy gyakorlatias és erőteljes gyakorlaton, amely segít neked a feltételezés törvényét beépíteni az életedbe. Készülj fel egy átalakító élményre. Először is keres egy csendes helyet, ahol néhány percig megszakítás nélkül meg tudsz maradni. Ez lehet a hálószobád, a nappalid, bármilyen hely, ahol kényelmesen és biztonságban érzed magad. Ez a pillanat szent, ez a találkozásod a legmélyebb álmaiddal. Most finoman csukd be a szemed. Vegyen 3 mély lélegzetet. Érezd, ahogy a levegő belép és távozik a tüdődből. Minden egyes lélegzetvétellel engedd, hogy minden feszültség és aggodalom távozzon a testedből. A tökéletes béke és befogadó képesség állapotába lépsz. Képzeld el, hogy egy különleges reggelen nyitott ki a szemed, azon a reggelen, amikor a legnagyobb kívánságod már teljesült. Érezd, ahogy tested ellazul az ágyban. Vedd észre, hogy másnak, könnyedebbnek, boldogabbnak érzed magad. A régi szorongás. Nincs többé, mert most már minden megvan, amire valaha is vágytál. Állj fel ebben az új valóságban. Mit látsz magad körül? Milyen színek, milyen tárgyak részei az új világodnak? Ha új házat akartál, érezd a padlót a lábad alatt, érintsd meg a falakat, élvezd a kilátást az ablakokból. Ha új munkáról van szó, érezd az elégedettséget, hogy azt csinálod, amit szeretsz, hallgasd a kollégáid dicséretét, lásd a sikereid eredményét. De ne álljon meg a vizualizációnál. Merülj el az érzelmekben. Milyen érzés, hogy megvalósítottad az álmodat? Érezd, ahogy a hála betölti a mellkasodat. Érezd a benned bugyborékoló örömöt. Engedje, hogy természetes mosoly jelenjen meg az arcán. Ezek az érzelmek a kulcsa annak, hogy a kívánságod valóra váljon. A legjobb alkalom erre a gyakorlatra a reggeli ébredés után, vagy este, lefekvés előtt. Ilyenkor az elméd fogékonyabb, nyitottabb az új benyomások befogadására. Olyan ez, mintha egy magot ültetnél el termékeny talajba, természetes módon fog növekedni. És itt a legfontosabb titok, tegye ezt minden nap, kivétel nélkül. Ez nem idő kérdése, lehet 5 vagy 10 perc is. Ami számít, az a következetesség, ennek az új mentális szokásnak a kialakítása. Mert minden alkalommal, amikor ezt a gyakorlatot végzed, megerősíted az új valóságodat. Ne feledd, nem kérsz, nem kívánsz, átveszed az irányítást, felismerve azt, ami már a tiéd. Ez olyan, mintha a belső rádiódat a bőség, a szeretet, a siker, bármi is legyen az álmod állomására hangolnád. És amikor a nap folyamán kétségek merülnek fel, mert felfognak, térj vissza erre a helyre az elmédben. Vegyen egy mély lélegzetet, és kapcsolódjon újra azokhoz a csodálatos érzelmekhez, amelyeket a gyakorlat során érzett. Hagyd, hogy ezek vezessék a lépteidet, a döntéseidet, a tetteidet. Ez az új valóságotok. Ez az új normális életetek. És minden egyes nappal, amit ennek a gyakorlatnak szentelsz, közelebb kerülsz ahhoz, hogy álmaidat a fizikai világban is megvalósuljanak. Mert nem az a kérdés, hogy megtörténik-e, csak az a kérdés, hogy mikor. Szóval, készen állsz az indulásra. Hundd be a szemed most azonnal, és tedd meg az első lépést ezen az átalakító utazáson. Csodálatos jövőd vár rád. És most itt az ideje annak a különleges pillanatnak a videónkban, ahol szeretném hallani a véleményedet. Igen, téged, aki idáig követtél minket, és már érzed, hogy az átalakulás energiája lüktet a mellkasodban. Szeretnék feltenni nektek egy erőteljes kérdést, ha holnap felébrednétek, és minden kívánságotok már valósággá válna, mi lenne másképp? Mit éreznétek, amikor kinyitnátok a szemeteket? Milyen mosoly lenne az arcodon? Milyen béke lakozna a szívedben? Oszd meg a hozzászólásokban, melyik kívánságodat lennél kész most azonnal teljesíteni. Talán egyszerű gesztusnak tűnik, de amikor leírod az álmodat, amikor kijelented az univerzumnak, hogy mit szeretnél, valami varázslatos dolog történik. Olyan, mintha szerződést írnál alá az univerzummal, és azt mondanád, hogy igen, kész vagyok befogadni. És tudod, mi a leghihetetlenebb?
amikor itt megosztod a kívánságodat, nem vagy egyedül. Egy egész közösséghez csatlakozol, akik hozzád hasonlóan emelik a frekvenciájukat, akik átveszik a teremtés erejét. Ez a pozitív energia láncolata, amely megsokszorozódik. Gondolkodj velem együtt, ha a legnagyobb álmod most azonnal valóra válna, milyen más döntést hoznál ma? Milyen cselekedetet tennél másképp? Mert pontosan ott történik a varázslat, amikor elkezdesz úgy cselekedni, mintha már most is az lennél, aki lenni szeretnél. Ha érezted, hogy a szíved megdobban a videó alatt, ha valami azt mondta benned, hogy ez az, ne hagyd figyelmen kívül ezt a jelzést. Kattints a tetszik gombra, aktiváld az értesítési csengőt, mert ez még csak az első része a közös utazásunknak. És ne feledd, nem véletlenül kerültél ide. Az univerzum összeesküszik azok javára, akik vállalják a teremtő hatalmat. És te, barátom, ma már megtetted az első lépést. Mai beszélgetésünk végére értünk, de valójában ez csak az átalakulásod útjának kezdete. Egy olyan utazás, amely teljesen meg fogja változtatni azt, ahogyan az életet látod, és mindenekelőtt azt, ahogyan a valóságodat teremted. Ismered azt az álmot, amit a szívedben hordozol. Azt a vágyat, ami néha olyan távolinak tűnik. Szeretném, ha most rájönnél, hogy ez már a tiéd. Nem az a kérdés, hogy meg fog-e valósulni, csak az a kérdés, hogy mikor. Mert benned, barátom, végtelen erő lakozik. A feltételezés törvénye nem csak egy újabb technika. Ez a valódi természetet felébredése, mint a valóságot teremtője. Ez annak felismerése, hogy minden, amit akarsz, már létezik, már isteni jogon a tiéd. Csak az elmédet és a szívedet kell erre a frekvenciára hangolnod. Ne várj még egy napot a kezdéssel. Ne halogasd a boldogságodat, ne halogasd az álmaidat. A pillanat most van. Amikor befejezted a videó megtekintését, csukd be a szemed néhány percre, és engedd meg magadnak, hogy úgy érezd, mintha a vágyaid már valósággá váltak volna. Ne feledd, nem vagy egyedül ezen az úton. Minden egyes ember, aki megnézi ezt a videót, minden egyes szív, amely megnyílik erre az igazságra, egy nagy közös változás része. Együtt emeljük az egész bolygó frekvenciáját. És mielőtt elbúcsúzunk, szeretném, ha tudnátok valami nagyon fontosat, megérdemlitek a legjobbat, amit az élet nyújtani tud. Nem azért, mert valami különlegeset tettél, nem azért, mert valami rendkívüli dolgot értél el, hanem egyszerűen azért, mert létezel. A létezésed elég oké arra, hogy megérdemeld az univerzum minden bőségét. Vegyél tehát egy mély lélegzetet, és ismételd velem együtt, én vagyok a valóságom teremtője. Minden, amit akarok, már az enyém. Megérdemlem, hogy megéljem az álmaimat. És így is van. Szívből köszönöm, hogy kitartottál mellettem. Találkozunk a következő videóban, ahol további erőteljes titkokat osztok meg a megnyilvánulásait felgyorsításához. Sokkal hatalmasabb vagy, mint gondolnád. És a te csodád már úton van.